azért kívánok mindenkinek. Február 13-án hétfő reggel. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a születésnapi jó kívánságokat. Szombaton. Napot még sikerül begyűjtenem, mert sosem tudja az ember, már 50 fölött minden nap ajándék. Ilyen életmód, mint az enyém, meg pláne. Na mindegy. Egy biztos, hogy rengeteg tervem van még. Azt hiszem, hogy még kellene még egy olyan maximum 15 év, hogy minden tervemet meg tudjam valósítani, és egy olyan életet tudjak magam mögött, amivel már meg vagyok elégedve. Már így is meg lehetnék elégedve, hozzáteszem, hogy a holnap feldobnám a bocskát, vagy ma, már így is meg lehetnék elégedve azzal, milyen életem volt. Azt hiszem. Azt hiszem. Révén kihoztam ebből a közel 60 évből annyit, amennyit ki lehetett hozni. Úgy gondolom. Megnézzük, meglátjuk, hogy mit hoz majd a jövő, ezért kell rágódni, meglátjuk. Most egyelőre ez van, ami itt van, most. Terítjük a tervét, geodezzük. Néha ilyen bénán mellé nyúlunk.
követ. Megjött az első kő. Álló jó Isten. Megjött az első teher. Kővel.
faszom, majd megyünk. Problem. Any DPF problem again? System power or speed reduction, SCR system failure. Last ventilation of AdBlue line interrupted. Regeneration, you wanted to, and last time you stopped it. Yeah. Last, that's what that problem is. That one's to do with greasing. That's grease. Full. Yeah. I don't know why. You see this pool grease, you see? See? I don't know. It is no problem. Pool.
majd a verdő, nem? Hát tudod, ebből nem. One of them tried to do is touch something in Greece in the system. So I think it's something. The system, yeah. Yes. But it's full. It's full. Yeah. Greece is in the sea. Too much. It's been too much. Another one is trying to do with the Agaloo. They both want to do with the Agaloo. They're just the same bill. There's something collapsing or something. And there's two lights come on. They look like, one's look like a puff of air with a line through it. That one's a puff of air with some like teardrops on it. Region on Friday. Turn the machine off. Okay. Hang on. Get the things back on there first. Get the faults back up on there now, like that. Yeah. Touch them so they go white. How do you do it so they go white? Right. Then. Yeah. Right. Then shut the machine down. Okay. Wait for the light to go out. This light did. The light must go out. Yeah. Turn it on. Okay. Back. Couple of seconds, yeah, turn know, it back I know, on, I sort it up again. Okay. Should hopefully that will cure that. But he's going to look at them now. Okay. Alright? Yeah, and this gentleman's going to look at that. As soon as he saw it there. Yeah, I've been all through. Oh, you've been all through there? Yeah, that. Yeah, that's sounding. Right, do that. Yeah, do that now to get rid of that. Okay, please. Okay. Everything's going wrong. One thing up to another, like. Yeah.
hát szóval az van, hogy beszart a gép. Újra kell indítani a rendszert. És meg kell várni, mire a lámpa elalszik. Ilyenkor, amikor leállítod a gépet, van rajta egy áramtartó kapcsoló, azt nem szabad addig kikapcsolni, amíg vissza nem szívta az AdBlue-t a csövekből. Ez kb. 5 perc. Utána egy lámpa elalszik az áramtartó mellett. De mutatom is egyébként mindjárt. Meg is mutatom. És itt most mozogni fog a kamera, várjatok, majd kiszállt a gépből. Mindjárt. Hátra megyünk a szerver szobába. A szerver szobába hátra megyünk. El is aludt. Na, áramot kikapcsoltuk, visszakapcsoljuk. Most már... Kérem szépen, állandó probléma ebben a kibaszott AdBlue rendszerrel. Folyamatos probléma van. Na, mai reggelim. Mai reggelim, kérem szépen, egy nagyon-nagyon-nagyon finom reggeli van. Egész nap ebben kínlózgában a kibaszott AdBlue-s rendszerek besipol, félbeszakítja a programot. Ugye az van, hogy ezeknek ugye Euro 6-os motorú gépek, és egy adalék kell a kipufogógázba időnként befecskendezni, ami kiégeti a kormot a kipufogó rendszerből, hogy ne menjen a korom a szabad levegőbe. Ez egy ilyen rendszer. Úgy nagy vonalakban. Azonra mondom, hogy nem nagyon tájékozottak ebben a dologban. Ugye arról van szó, hogy a környezetvédelmi előírásokat folyamatosan szigorítják. Most az Euro 6-os rendszernél tartunk, az Euro 7-est nem tudják bevezetni, mert képtelenek teljesíteni a motorgyártók, annyira szigorú. Az Euro 6-os az most van jelenleg, az én autóm is olyan, bár nem kell bele AdBlue. A nagyobb motorú gépekben, például 10 tonna feletti gépekben, abban kell AdBlue nevű folyadék. Amúgy egy sonka, füstölt csülök. Meleg, finom, úrcsak. Na. A kipufogó tele van szenzorokkal, mikor úgy érzékeli, hogy a kipufogó megtelt korommal, akkor befecskendezve ezt az adalékanyagot, elégeti a kormot. Az újabb kimutatások, erről már később beszél, de hogy ezt a programot, ez egy program, számítógép vezérli, befestedezni, ebben a gépben például 80 liter AdBlue van, aki a 400 liter dízel és gázolaj mellett be kell tölteni 80 liter AdBlue-t, kb. 2 tankolásig elég. Tehát ha elhasznál mondjuk ez a gép 800 liter gázolajat, abban párhuzamosan elhasznál 80 liter AdBlue-t. Ez ciklikusan befecskendezi, elégeti, stb. Ezt a rendszer, ezt automatikusan csinálja a gép,
de kézzel is le lehet beszényelni a programot. Na most, valamiért ez a gép időnként félbeszakítja ezt az AdBlue programot, és akkor besipol, kigyullad egy csomó lámp rajta. Például este, amikor leállítjuk ezt a gépet, ki kell venni belőle a áramtető kulcsot. Mellette van egy lámpa, ami 5 percig ég, addig nem szabad kivenni az áramtető kulcsot, de csövekből visszaszívja az AdBlue-t. Szóval ez egy komplet rendszer. Mindegy, most ebben baj van. Másik meg, hogy piztos, hogy rühellem már, hogy ilyen ocsmány mocskos ez a gép, tele van fröccsöve iszappal, még az első korszakból, de igazából ez nem úgy van, hogy az ember fogja, aztán letakarítja, mert csak szétteni rajta. Ezért vettem a Jet az akkumulátoros borrasnyomású mosót, mert most beszereztem az Amazonról egy ilyen nyeles kefét, meg tisztító rongyokat, meg tisztító folyadékot. Úgyhogy szép apránként, ezt most kifogom takarítani, mert le fogom mosni kívül a fülkét, üvegeket, ablakot, minden. Már újra nem, hogy kinéz. Most próbáltam ezt letakítani, ezt az üveget itt szembe, de csak elkentem rajta. Az a baj, hogy ugye mi nem állandó kezelők vagyunk egy gépen, hanem amit dolgozunk, hogy a dolgozunk, utána szevasz. Nyilván nem fogom berendezni a gépet mindenféle segédeszközzel, ablakmosóval, kefével, cuccal, kötelekkel, kampókkal, kapcsokkal, stb. Szerszámokkal. Nem fogom berendezni a gépet, akkor ki kell pakolni vele minden munkára, amikor bérzek. Otthon volt egy gépem, amivel dolgoztam, otthon. Egy fél köbméter szerszám volt benne. Na de csak abban dolgoztam. Ez a csülök. Tegnap ettem tesztróba. Szépen.
tulajdonképpen ebben a csülökben, egy ilyen csülökben, ebben komplet benne van a teljes emésztőrendszeri rákkockázat. Már plusz a prostatarák, már az agyár. Maga az egészségtelen életmód, vegytiszta leképezése. Vegytiszta leképezése az egészségtelen életmódnak. Tartózkodjatok tőle. Ne kövessétek az én példámat. Egyetlen magyarázata van, és mentsége van erre. Kurvára finom. A kurva életbe. Huha. Nézzétek meg, hogy nagyjából helyreállt a valami, hogy az egyensúly a gépen. Ez azt jelenti, hogy már nem írja ki, hogy DPF rendszerrel probléma van, nem sipol be, stb. De elköltözött belőle az erő. A gép most körülbelül egy vagy két napig ilyen, hát olyan 60%-os üzemmódban dolgozik. Nézzétek meg, most megítek egyet. Nyújtott tanállal vagyok.
emelem az, most emelni kellene a gépnek a kanalat. Egy grammot nem emel, egy millimétert nem emel, most húztam rá. Nézzétek, megmutatom. Nézzétek meg. Nézzétek meg. Nézzétek, egy grammot nem emel. Ha közel húzom magamhoz, akkor igen. Akkor igen. Tehát ha behúzom magad, nyilván ti is tudjátok, ha egy bödör vizet magadhoz közel emelsz fel, sokkal könnyebb, mint kinyújtott karral. Tehát lényeg az, hogy ilyenkor ugye megjön az erő, mikor közel húzod magadhoz. Na de hát ez még ettől még nem jelent az, hogy megvan teljes erő, mert hát gyújtott gém már nem tudja megemelni. Gyújtott gém már nem tudja megemelni. Nézd, most hiába emelek rá, nem emel. Ez most, hát szerencsé van, a holnap visszajön az erő, de általában két-három nap, mert két nap, egy-két nap el szólt telni. Meglátjuk. Meglátjuk. Szóval ez a DPF rendszer, amit még akartam ebben a DPF-vel kapcsolatban mondani. Újabb kutatásra kiderítették, hogy ugyan a koromszemcsétnek a nagy részét eltakarítja, kiszűri ez a DPF rendszer, meg elégeti. De olyan kis molekulárnyi korom részecskék kerülnek ki a kibufogó keresztül, ami sokkal-sokkal károsabb, mint a nagyobb korom részecskék, mert a tüdőnek, a hörgőinek a legérzékenyebb, legkisebb kamrácskáiba férkőznek be. Ami azt jelenti, hogy egész egyszerűen a tüdőt sokkal jobban károsítják a DPF által megszűrt, kiégetett kibufogón keresztül a levegőbe jutó korom részecskék, mint korábban. Tehát magyarul adtak a szalnak egy pofont, semmit nem értek el abban, környezetvédelmi, egészségvédelmi szempontból semmit nem értek el abban, hogy egyébként nagyon gyenge lett, hogy csak úgy lehet vele kormányozni, mert kanyarodni, így mutatom. Fordítóval. Megemelem az elejét, és fordítóval lehet vele.
Shit. Okay. Yes. Dolgozni, de csak korlátozott az erő. Utána aztán ki lehet gyújtani, nem szóval vissza.